Érzelmek. Sokszor halljuk azt a mondatot, miszerint nem mindegy, hogy az eszünkre vagy a szívünkre hallgatunk egy helyzetben, amikor valamilyen döntést kell meghoznunk. A szívünkre hallgatás alatt valamilyen érzelmi alapú döntést értünk, míg az eszünk pedig teljesen racionális mérlegelést sugall. De valóban ellentétese a két folyamat egymással. Hogyan segítenek minket a döntéshozásban az érzelmek, és egyáltalán mi is pontosan az, hogy érzelem? Az érzelmek, bár teljesen természetes és ösztönös részei az életünknek, ha közelebbről megnézzük őket, valójában bonyolult, több összetevőből álló jelenségek. Nézzük meg mindezt közelebbről egy konkrét példa segítségével. Ha egy írásbeli vizsga eredményére nagyon izgatottan várunk, és végül kiderül, hogy a lehető legjobban sikerült, valószínűleg elönt minket az öröm. Mi minden történik bennünk ilyenkor? Valószínűleg teljesen felpörgünk, ami olyan zsigeri reakciókkal jár, mint például a szívverésünk felgyorsulása. Ha tudományosan szeretnénk kifejezni magunkat, akkor azt mondhatjuk, hogy a szervezetünk általános izgalmi és éberségi állapota az az aktivációs szintje, amit idegen szóval fizikai arousal-nek nevezünk, megemelkedik. Ez az aktivációs szintváltozás az érzelmek első komponense, azaz összetevője. A második fontos összetevő az úgynevezett kognitív kiértékelés, amikor eldöntjük az adott helyzetről, hogy mit is jelent a számunkra. Jó nekünk? Rossz nekünk? Veszélyes ránk nézve? Ebben az esetben reméljük nem, legfeljebb annyiban, hogy a csoporttársaink féltékenységével kell majd szembenéznünk. A harmadik összetevő a szubjektív érzés, aminek során az agyunk észleli a testünk aktivációs állapotát, és összeveti azokkal az eltárolt emlékekkel, amik hasonló helyzetekről szólnak. Ez azért lehetséges, mert az erős érzésekkel járó emlékezetes helyzetekhez az agyunk emlékképként eltárolja a testi változásainkat is. Ezeket a testkép emlékeket nevezzük szomatikus markereknek. A negyedik összetevőt pedig nem nehéz kitalálni. Ez az érzelmek viselkedés útján történő kifejezése. Mi történik még velünk, amikor megtudjuk a szupervizsga eredményt? Fülig ér a szánk, talán még éjjenzést is hallatunk, miközben ugrándozva indulunk megosztani a hírt mindenkivel, akivel csak lehet. Hogy ez a 4 összetevő milyen sorrendben születik meg bennünk, azaz, hogy mi volt előbb a tyúk vagy a tojás, arról elméletek egész sora olvasható a pszichológia könyveinkben. Egy évszázaddal ezelőtt William James azt mondta, hogy ha az érzéseink a kognitív kiértékelésünk eredményei lennének, azaz megállapítanánk, hogy egy felénk tartó vadállat előtt talán a legjobb ötlet elfutni, akkor az érzéseink nem lennének intenzívek, és a folyamat túl lassan működne. Tehát szerinte, és tőle teljesen függetlenül Carl Lang szerint is, valójában a testi érzet és a reakció előbb születik meg bennünk, mint hogy felismernénk, hogy amit érzünk, az például a félelem. Így leegyszerűsítve azt mondhatnánk, hogy James és Lang elmélete szerint nem azért futunk el az erdőben látott medve elől, mert félünk, hanem azért félünk, mert elfutunk. Walter Cannon és Philip Bard ellenben más véleményem volt. Hangsúlyozták, hogy a fiziológiai reakcióink nem annyira sokfélék, hogy különböző testi folyamatokat feleltethessünk meg minden egyes érzésnek. Azaz attól, hogy a pulzusunk megugrik, még nem lehetünk biztosak benne, hogy félünk, örülünk, vagy esetleg szerelmesek vagyunk. Ezért szerintük az érzelmi folyamatban elsődleges a kognitív kiértékelés. Azaz, hogy hogyan értelmezzük az adott helyzetet. Cannon és Bard elmélete szerint tehát a kognitív értelmezésből fakad párhuzamosan mind a fizikai arousal, mind pedig a szubjektíven megélt érzelem. Tovább bonyolítja a helyzetet Stanley Zachter, aki arra mutat rá, hogy a megszülető érzés egyszerre függ attól, hogy hogyan értelmezzük a helyzetet, de attól is, hogy hogyan értelmezzük a saját fizikai reakcióinkat.
Ez a két folyamat az esetek nagyobb részében természetesen egybecseng, de előfordulhat az is, hogy a szervezetünk aktivitás szintje valamilyen egyéb a helyzethez kevéssé kötődő okból ugrik meg. Ilyen lehet például egy nagy bögre kávé. Ilyenkor a szervezetünk aktivitását akár félre is érthetjük. Ezért lehet, hogy nem teljesen elvetendő ötlet horrorfilmet nézni a moziban első randi gyanánt. De mire is jók az érzelmek? Hogyan segítenek minket például a döntéseink meghozásában? A jól sikerült vizsga miatt megélt öröm esete egy nagy megerősítés a számunkra. Az adott tantárgyhoz immár pozitív érzés kapcsolódik. A pozitív érzések a közeledés vágyát ébresztik fel bennünk, azaz a továbbiakban is vágyni fogunk hasonló helyzetek megélésére. A következő vizsgára így már nagyobb lelkesedéssel készülhetünk. A jó jegy szerzése iránti motivációnk megnő, és így talán még könnyebben hozunk döntést a tanulás mellett a sorozatnézés rovására. A negatívnak címkézett érzések hasonlóan működnek, csak az ellenkező irányba. Ha az egyetem folyosóján egy kígyóval találnánk szembe magunkat, valószínűleg sikítva elszaladnánk. A félelem és az undor érzése arra sarkal minket, hogy minél messzebbről elkerüljük azt, ami az érzést kiváltotta. Az érzéseink segítenek abban is, hogy gyorsan felismerjük az aktuálishoz hasonló, már korábban megtapasztalt helyzeteket. Így a döntés, hogy elszaladjunk, nem kerül hosszas mérlegelésbe, ami bizonyos helyzetekben akár az életünket is megmentheti. Tehát azt is mondhatjuk, hogy az érzelmeknek evolúciós funkciója van. Segíti az egyedek életben maradását, és így a teljes faj fennmaradását is. Szintén nem véletlenül szeretjük az édes ízeket, és undorodunk a keserűtől. A természetben az édes ízű dolgok jellemzően nagy tápértékkel bírnak, míg a keserűk nagy eséllyel mérgezők. Így fajunk fejlődése során felettébb hasznos volt az édes táplálék keresése és a keserű íz elkerülése. Az érzelmek kifejezésének nagy szerepe van a fajtársak közötti kommunikációban is. Társas kapcsolatainkat is szabályozza, hiszen a kifejezett öröm, büszkeség és szeretet az összetartozást erősíti, míg a szomorúság, harag, undor és megvetés távolságot teremt. Az érzelmeink tárháza nagyon sokszínű és sokrétű. Az értelmező kéziszótárban keresgélve több mint 500 érzelemmel kapcsolatos kifejezést találnánk. Ennek ellenére kutatások kimutatták, hogy a rengetegféle érzés mind nagyjából 6-7 úgynevezett alapérzelemre vezethető vissza. Paul Ekman megfigyelései alapján ezt a néhány érzelmet a világ bármely táján hasonló arckifejezés kíséri. Tehát azt mondhatjuk, hogy a megélésük és kifejezésük univerzális. Ezek az öröm, a szomorúság, harag, undor, félelem és a meglepődés. A későbbiekben pedig ide sorolta a megvetést is. Más kutatók elméleteiben találhatók kisebb eltérések, de az alapérzelmek, amikben mindannyian megegyeznek, ez az öröm vagy boldogság, a szomorúság vagy bánat, harag, undor és félelem. Ezek kombinációjából jönnek létre a másodlagos érzelmeink, amiknek a tárháza meglehetősen széles. Bár az alapérzelmeket a világ minden táján hasonlóan fejezzük ki, mégis léteznek az érzelemnyilvánítással kapcsolatban különböző kulturális szabályok, amiket a gyermekek a saját szociális közegükben felnövekedve elsajátítanak. Az ázsiai kultúrában például jóval kevésbé bátorítják a negatív érzelmek szabad kifejezését, mint például az Amerikai Egyesült Államokban. Saját érzéseink megfelelő felismerését, kezelését és kifejezését, valamint mások érzéseinek megértését összefoglalóan úgy nevezzük, hogy érzelmi intelligencia. Ennek mértéke az ember életben való boldogulását jelentős mértékben meghatározza. Ezért a fejlesztések kiemelten fontos.